Isten hozott. Ismerd meg önmagad. Isten hozott minket ismételten együtt a tavaszi megújulásban és a szabad döntés jogában, annak működését, a szabad döntés elvét, hogy egyáltalán van-e szabad döntés, mit is jelent, és hogyan élhetünk vele. Beszélhetjük meg, illetve mély tudaton nyithatjuk meg, és láthatjuk meg, hogy mennyire itt van a kulcs a kezünkben, hogy a saját kalitkánkból önmagunkat szabadságot adva megnyissuk, szárnyaljunk, elengedjük, élhessük azt az életet, amit ígértünk a lét közben magunknak. Bár március van, jön a tavasz, de az időjárás az még nem annyira adja nekünk azt a csodálatos harmóniát, puha, szellő, lágy simogatását, hiszen a mínuszfokokkal kicsit még a bezártság, a fagyás, a bezárulás, zárkózottság jellemzőbb inkább ránk, de lélekben bármikor, bármelyik pillanatban felszabadíthatjuk magunkat, szárnyalhatunk, és azt a nagyon-nagyon finom, puha, lágy szellőt, azt a finom simogatást, azt a békét, nyugalmat, ősbizalmat, önbizalmat, önértékelést, ezt bármikor képesek vagyunk megnyitni, megélni, és ennek állapotán élni. Több helyen olvasom, és több helyen hallom, hogy nincs szabad döntés, és hogy valójában bárhova megyünk, vagy bárhova mennek az emberek, és készítetik el a horoszkópjukat numerológiával, számmisztikával, bármivel, lenyomatolnak, lenyomatékolják a hajlamokat, a lehetőségeket, és akkor úgy elgondolkodnak rajta, hogy hát akkor ebből nincs kiút, akkor ez determinált, akkor hol van a szabad döntésem, akkor miért jöttem, hogyan tudok változni, megváltódni. És addig, amíg nem láttam át a másik oldalra, és amíg nem jutottam el arra a készségi szintre, hogy én magam éltem meg, éreztem át, tudatosítottam, tudatossá váltam a tekintetben, hogy mit is jelent a szabad döntés, addig nekem is csak egy kérdőjel volt, és mint a libikók, ahol azt mondtam, hogy van, hol azt mondtam, hogy nincs. De a lelkem mélyén éreztem, hogy valami van, amiben szabad döntésünk van, de nem volt megfogható, nem volt számomra egyértelmű a válasz rá. Ma meg már egyértelműen hirdettem, tudom azt az egyetemes tudást, ami révén teljesen letisztulva, egyértelműen kimondhatjuk, elmondhatjuk, szabad döntésünk van a saját sorsunk felett. Hogy milyen eszközökkel kérjük és kapjuk a lehetőséget a tapasztalásra. A vonzás törvényén milyen eszközök jönnek az utamba, amivel a tapasztalataimat szerzem. Hogy a tudatom milyen sávján vagyok. Mi az akkor és ott pillanatban a valóság számomra? Mi az, amire azt mondom, hogy ez vagyok, ezt érzem, ezt most megélem, ez függ tőlem, ez az én szabad döntésem. Több előadásban beszélek az oktávokról, a tudatsávokról, hogy alacsony rezgés szinten, alacsony oktávon tartom a tudatom, oda fókuszálok, vagy éppen egyáltalán nem is fókuszálok, azt se tudom, hogy létezem, csak éppen így a
szél fúj engem, a külvilág elvárásainak felelek meg, függőségben vagyok, tanoktól, elvektől, eszméktől, emberektől, vallásoktól, bármitől. És szabad döntésem, hogy ez így marad-e. Tartom-e továbbra is a függőséget, elvárás megfelelés kényszerén élem az életemet, bárkinek való megfelelésem az életem céljas feladata. Ha ezt már felismerem, ha tudatomban van, tudatosítottam, hogy az életem erről szól, akkor szabad döntésemmel élve eldönthetem, hogy csak ennyi, és az ego túlélő programján marad ez a begyakorlott viselkedés minta, játszma, dráma, a múlt megszokásai, a függőségek. Vagy felemelem a rezgés szinten, elhagyom az elmém zárt világának működésén a túlélő programomat, vagy kilépek a mókuskerekemből, a félelem birodalmából, a megszokásaimból, a rögzüléseimből, az ego túlélő programjából, és a fókuszom a lelkem magjára helyezem, ősvalomra. És mindeközben a rezgés szinten emelem. Megvan a technikája. Amennyiben éberlétem ura vagyok, szabad döntésemmel élve, rezgés szinten felemelem, bekerülök abba a forrásba, egy pontomba, ősvalomba, abba az energiatérbe, ahol az összes információ ott van önmagamról. És akkor már csak rajtam áll, hogy ezen információt képben, érzésben, sugallatban, intuícióban figyelem, meghallom, megélem, megérzem, vagy látom. És a racionális elmémnek átadom, mint feladat. Ez és ez a döntésem. A jelen pillanatban, rezgés szinten emelve, lelkem magjából, a minden tudás birodalmából megkaptam, mi igen, mi nem, mi jó, mi kell, mire van szükségem. Kimondom az igent vagy a nemet, és jön a cselekedet, a megvalósulás, a megvalósítás. Ehhez valójában egy óriási önuralom kell. Óriási figyelem, összpontosítás, önfigyelem, önuralom. Szükségem van arra, hogy az életem tudatosan éljem. Fel kell ismernem azt a lehetőséget, minden, ami megtapadt, minden, ami megszokás, minden, ami a mély tudatból működik, minden, ami a rögzülés, a régi, kioldatlan, feldolgozatlan sebek, traumák, ahogy működtetik az életemet, és ahogy ugrok egy-egy élethelyzetben, a régmúlt, meg nem oldott problémái miatt, a mély sebek, mint a gennyes seb, hat a felszínen, a haraggal, az indulattal, utálattal, ítélettel, különböző emberekre, gondolatok, eszmékre, tervekre, megjelenési formákra, gesztusokra, hanglejtésre. Ennek megvan az oka, ennek megvan az eredője, a gyökere. Ezektől meg lehet szabadulni. Nem kötelező ennek az asztrálon működő ösztönvilágnak mentén, az ego túlélő programján csupán csak az életben maradást biztosítani.
Képes vagyok rá, hogy felismerjem, hogy a tapasztalatokat már megszereztem. A hiúságból, az öntörvényűségből, a dacból, a gőgből, a büszkeségből, kárörvendésből, öntörvényűségből, hatalomittasságból, irigységből, féltékenységből, indulatokból, bosszúvágyból, gonoszságból. Bármi, ami a fényem árnyéka. Kértem tapasztalatra, nem a valóságom, tapasztalni kértem. És ezek az árnyék én tulajdonságok rám tapadtak, rám rögzültek, megszokássá váltak, és önálló életet élnek bennem. Szabad a döntésem. Ezek mentén, alacsony tudatsávon, alacsony oktávon maradok ebben a játszmákban, mint mókuskerékben vagy libikókában, a fehér, a fekete, a hideg, a meleg kettősségén, az elme kétségén. Vagy azt mondom, valami van bennem, valami súgja, valami nem hagy megnyugodni. Ki vagyok én? Nem létezik, hogy csak ennyi. Sokkal, de sokkal több annak a lehetősége, amit mint erő, energia hoztam a lélek magomban. Ha teremtő vagyok, ha teremteni jöttem, akkor kell lenni bennem még valamilyen erőnek, ami tud engem segíteni, újrakezdeni, ellendülni, elrugaszkodni, újat alkotni. Esetleg megnézni, hogy arra ki vagyok énre mi a felelet. Milyen képességek, tehetség rejlik még bennem. Ezt a megszokásaim börtönében soha nem lelem meg. Ezt a félelem birodalmán működő alacsony oktávok mentén, az alsó 4 oktávon nem fogom felismerni, és nem fogom tudni annak az egység állapotnak a minőségét megtapasztalni, ami mentén az Istenévén a tehetsége meg tud nyílni. Ez a szabad döntésem. Maradok az ásvány 1 oktáv, a növényvilág, a vegetatív szint 2 oktáv, az állatvilág, az ösztön, az asztrál 3 oktávon, vagy a 4. oktávon, a gondolatok kettőségén, az elmém zárt világának birodalmán, vagy felismerem, hogy képes vagyok még tudatom tágítani, önmagam megismerni, elmélyülni, rálátni a mély tudatban elrejtett titkokra, és azokat a blokkokat feloldani, amik, mint a hagymahéja, fényemet borítja. Képes vagyok rá. Csupán rezgésszintet kellene emelnem. Ősvalomba belépve a forrásomba, a lélek magomba, gyémántomba, felismerhetem, ki vagyok én valójában. És fokozatosan, minél többször szembesítem magam mindazzal, ami nem vagyok, ami a fényem árnyékai, a játszmáim, egóm túlélő programja, mit használ, árnyékén tulajdonságok sokasága, energiarablás, dráma, játszma. Nincs valósága. Kértem tapasztalásra, tapasztalataim megszereztem. Akkor tudjam, rezgésszinten emelhetem. Megélhetem az egység állapotán azt, ami bennem a valós öröm és a valós boldogság. Megélhetem szerethetőségem hitét.
megszűnik a kiszolgáltatottság érzése. Megszűnik, hogy függőségben legyek bármitől vagy bárkitől. Mert felismerem az értékem. Tisztelni tudom azt a lényt, akit teremtettem, magamat. És amikor ennek tudatába kerülök, képessé válok arra, hogy a szellem végtelen dimenzióin, magas oktávokon megnyíljon a tudatosságom, és az egyetemes tudás tudatosul bennem. Ekkor valójában teljesen hazaérkeztem. Képességem az Isteni véna megnyílik, az energiatörvények, és azok az összefüggések, amik mentén eddig éltem az életem, az egóm túlélő programja miért úgy működött? Miért pont azokat az élethelyzeteket kértem tapasztalni? Miért azok az emberek vesznek körbe? És a vonzás törvényén miért pont azokat az élethelyzeteket vonzom be, vonzottam be? Érthető? Élem az életem, és ha bennem minden rendben, a lelkem nyugalomban, békében, akkor hagyjak mindent. De ha úgy érzem, hogy valami nem stimmel, valami sürgető jel és egy égő érzés, keressem meg, nézzem meg, mik rejlenek titokban bennem, akkor lépjek, éljek a szabad döntés jogával. Mondhatnám, induljunk el a nyúl üregébe, menjünk bele, mert az erő pontosan ahhoz adva, hogy szembesüljek önmagammal, hogy mindaz, ami nem én vagyok, feldolgozhatom, elengedhetem. A lélek alkímiája átalakítja, aki vagyok valójában, arra a fényerőre, arra a hitre, teremtő erőre, isteni vénára. A valós öröm, a valós boldogság érzésén élhetem az életem. Akkor teljesedik ki a lelkem, és mindig megérzem, jelez. Ha az adott készség szintjén nem a legmagasabb tudatsávból hozom a döntésem, így leszek éber létem ura. Így lesz az egész életem, a mesterművem. Mert nem csak a testemmel foglalkozom, hogy hogy nézek ki, hanem bent, a lélek-szellem minőségén rendet teszek. Harmóniába kerülök, összhangba. Ugyanaz lesz kint, mint bent, lent és